Na, Hali, igen, felszedtem pár kilót, de ez mind színizom. Oszkár, ez inkább zsírnak látszik. A pofád meg se lyuknak látszik, mégse azon fingasz. Ugyanaz az életveszélyes ragadozó vagyok, aki voltam. Már fixáltam is a prédát. Kicsit elfáradtam az üldözésben. De Oszkár, 1,5 métert üldözted. Ha az aranyered lenne 1,5 méteres, nem kicsinyelnéd. Ne zavar, így is szédülök egy kicsit. Nézzek fenyegetően, amíg összekapom magam. Valamelyik kretén feltekerte a gravitációt a szobában. Most kéne valami menő roham, de mindjárt hányok. Legalább a kamera nem menne, kicsinálnám a szemtanukat és letagadnék mindent. Hülyeség volt ez a csülkös pacal diéta, pedig a lapos földi kutya magazinba olvastam. Nem bírok tovább menni, kéne egy tűzriadó vagy egy fölvengés. Fater, nem tudná kapni egy epilepsziás rohamot, hogy rád figyeljenek? Nem mi? Még ahhoz is hülye vagy. Egy életem, egy halálom. Támadás! Öl, harap!